Copfidis hitel. Világos, mint a nap. Kíváncsi a részletekre? Személyi kölcsönért hívja a 0640 36 36 36-os számot. Robitussin. A köhögés sosem jön jókor. De legyen szó száraz, irritáló vagy makacs hurutos köhögésről, a Robitussin köptető és köhögéscsillapító termékei hatékonyan segítenek leküzdeni. Robitussin. A válasz köhögésre. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Miért a Domestos Magyarország első számú tisztítószere? A Domestos minden ismert kórokozófajt elpusztít. Többek között ezért választja mindenki, aki fontosnak tartja a fertőtlenítést otthonában. Domestos, Magyarország első számú tisztítószere. Olvasson a sorok között, és most játszva magas hozamot érhet el. Questor modern megtakarítási formák egész évre akár 9,25%-os hozammal. EHM 9,25%. Questor pénzügyek. Több mint egy bank. A legfelsőre. Sajnálom. Hogy fér be ide ennyi sztár? Sok jó sztár, kis sajnos elfér. Bálint gazda sírt, amikor a neki írt üzeneteket olvasta. Csodát tett vele a szeretet. Olivér elárulta, a villában mindenki hazudik a párjának. Keressük Alekosz párját. Kié lesz az álomrandi? Best. Mindenből a legjobbat. RTL Klub. Tudtátok, hogy évente 2-szer annyi ember hal meg lépcsőn leesve, mint véletlen pisztolyból esetben? Fogadjunk, hogy megint valami halott kémkonferencián voltál. A rögzített nyomok sose hazudnak. Ha lezuhant, fejjel lefelé kellett volna megérkezni. Ám a teljes igazságot se árulják el. Ha a férje verte volna agyon, töréseket láthatnánk a koponyán. Nem látok. Nem. De akkor mi is történt valójában? Egy férfi mindkét felesége a lépcsőn lezuhanva halljon meg. A villám nem süt kétszer ugyanoda. CSI helyszínelő. Pénteken 21 óra 25 perckor az RTL Klubon. Ez tévedés. Az Empire State Buildingbe évente 20-szor csap bele. Az én választottam, nem más, mint Alekosz. A való világ 4 párbaj hősei készen állnak. Ez olyan lesz, mint Dávid és Góliát csatája, de Dávid is tudott nyerni. Én is nyerhetek. De arról, hogy kettőjük közül ki győzhet, természetesen önök döntenek. Szavazzanak arról, hogy ki maradjon továbbra is játékban, és ki hagyja el a villát. Szavazzanak, mert itt a létatét. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Egy nap én ide ki fogok jutni. Az egyik első számú legnagyobb álmom az, és így a bakancslistán egy nagyon magas helyen az van, hogy jussak el a világ egyik legnagyobb fesztiváljára, és a hozzám legközelebb álló fesztiválra, ami nem más, mint a Tomorrowland. És ma 2018. szeptember 13-án ültem a szobámba, és elhatároztam, hogy ez ne csak egy álom legyen, hanem valósítsuk meg. Szóval a mai nap elhatároztam, hogy mindent bele fogok adni, hogy megvalósítsuk. Szóval a mai naptól kezdve mindent, de tényleg mindent meg fogok tenni annak érdekében, hogy elérjem ezt a célomat, és végigviszek titeket ezen az egész utazás, hogy milyen lépéseket, milyen kapcsolatokat, mennyi munka és mennyit fogok ezzel dolgozni, hogy ezt így elérjem magamnak. Szóval ja, ez egy hosszú utazás lesz, de hogyha látjátok ezt a videót és fent lesz, akkor ez azt jelenti, hogy meg lesz és hogy sikerült. A célom ezzel az egésszel pedig az lenne, hogy bebizonyítsam nektek, hogy tényleg akár mekkora célt, vagy akár mekkora álmot tűztök ki magatoknak, ha sokat megdolgozol érte, és kellőképpen teszel azért, hogy elérd, akkor semmi sem lehetetlen, de tényleg semmi. Bízok benne, hogyha én is mindent meg fogok ezért tenni, hogy sikerüljön, akkor sikerülni is fog. A mai nap már megtettem
tettem olyan lépéseket, hogy beregisztráltam ide egy ilyen Tomorrowland Hungary-s pakra, szóval amint meg lesz ez a csomag, én leszek az egyik első, aki értesül róla, illetve be is léptem ilyen Tomorrowland Hungary-s csoportokba, hogy azért tudjam, hogy nagyjából miket kell itt csinálni, stb., meg hogy így hogyan működik ez az egész. Ez az egész budget nekem kb. Egy olyan 200 000 forintból jönne ki, ami valljuk be egy 17 éves gyereknek elég sok. Főleg én ugye nem az a típus vagyok, aki minden megkap a szüleitől, meg ilyesmi, szóval tényleg 100%-osan önerőből kell majd elérjem, és meg is fogom próbálni. Szóval ide így felírom nagyjából, hogy mik lesznek így a célok. Olyan 675 euróból fog kb. Kijönni, ugye ebben benne van a szállás, a belépőjegy, illetve az oda meg a visszaút. Szóval akkor ne is üljünk itt tovább, hanem tegyünk meg mindent, hogy elérjük az álmainkat. Megyek elérni az álmaimat, srácok. Most volt a melót intéző, hogy elérjük az álmainkat és Tomorrowlandben legyünk. Zsagon is elkísért, lehet ő is velem tart ezen a kalandon, majd július 29-én meglátjuk. A lényeg, hogy elutasítottak, mert nem volt nálam adókártya, meg ilyesmi, szóval még holnap napon jelentkezünk, hogy sikerült-e melót szerezni, vagy majd máshol sikerül melót szerezni. De a lényeg, hogy ha jön ilyen autó, ha nem sikerül melót szerezni, bármi, ott leszünk Tomorrowlandben. Na srácok, tegnap óta visszamentem, leadtam már az adókártyát, meg minden, és most kaptam rohadt sok ilyen kis papírt. Ezek ilyen munkaszerződések, már csak meg kell csinálni egy tüdőszűrőt, egy egészségügyi alkalmi vizsgát, és utána már mehetek is be melózni, megállás nélkül, addig, ameddig nem leszünk Tomorrowlanden. Na srácok, most megyek el az üzemorvoshoz. Az a gáz, hogy az összes lapomat meg ezeket otthon hagytam. Ezért kíváncsi leszek, hogy elfogadják-e így is. Srácok, én már sok helyen dolgoztam eddig így suli mellett. Ugye most is suli mellett fogok dolgozni, ezért is olyan nehéz elintézni ezeket a dolgokat. Például ma is el kellett jöjjek a suliból, azért, hogy ezt meg tudjam csinálni. Most meg már lassan, nem tudom, hogy a dátumokból feltűnt. Már 2 hete szarakodok itt ezekkel a papírokkal, meg minden. Mivel ahogy említettem, semmiféle lapot nem hoztam, ezért be kellett még azért is menjek. Erre adnak egy időpontot tüdőszűrőre. Úgy látszik, sose leszek kész ezzel a szarral. Pedig én csak dolgozni akarok. Ma adtak időpontot tüdőszűrésre, igen, kb. 2 hétre rá, szóval most 2 hetet elpazaroltunk, pedig az már csomó pénz lett volna, csak hát igen, ezek is tudnak sietni az időpontadással, és ez a tüdőszűrés 2000 forintomba fog kerülni, ide felírom, hogy mennyi a jelenlegi egyenlegünk, most jelenleg mínusz 2000 forinttal kezdjük ezt az egészet, de az természetesen munkával vissza fog jönni, és reménykedjünk, hogy elérjük ezt a célt is. Na, most végeztem itt a kórházban, kiderült, hogy még egy hetet várni kell az eredményre. De jó, szóval még egy hetet csúsztatni kell, meg elvileg azt a 2000 forintot nem itt kell befizetni, hanem el kell menni a postára. Szóval még az is most egy extra út, de azt már ma elintézem. Most voltam bent ebben. Iszonyatosan hideg van, nem tudom miért vagyok ilyen hülye, hogy pólóba jöttem ki, de most csak úgy gyors leugrottam otthonról. Gondoltam, nem lesz ilyen hideg, még csak október van minden, de hát... Na a lényeg, ez most csak egy ilyen kis gyors bejelentés, mert ide fogok fagyni. Most a jelenlegi munkával sikerült egy olyan 20-30 000 forintot összeszedni, de hogyha minden igaz, engem most megáldott az Isten, és felkértek rengeteg helyre DJ-zni, illetve sikerült egy új munkát is keressek. 5000-et le kell vonni, ugyanis ez a DJ-zés dolog nem olcsó. Igaz, a pultot azt megkaptam ingyen, viszont kellett hozzá mindenféle kábel, XLR, RCA, átalakítók, minden, linkkábel, tököm tudja. Reménykedjünk, hogy ez a DJ-zés ez visszahozza, és eljutunk a célunkig. Itt is lenne a pult, most rakom össze ezzel a rohadt sok kábellel. Már 3 napja futkosok fel alá, szóval most már remélem össze fog jönni. Átjöttünk Zsagonhoz gyakorolni, és lassan 1 hét múlva lesz az első fellépés. Itt vagyunk Zsagonnal a főpróbán.
Szerintem a mai nap hoztam a legjobb hírt valaha, ugyanis 50 000 forintnál tartottunk, és most pedig kaptam egy YouTube fizetést, ami 30 000 forint. Egyébként nagyon ritkán szoktam YouTubeért bármilyenféle pénzt kapni, viszont ezzel a videóval is szeretném bizonyítani, hogyha kapok, az 90%-ban vagy a videózásra, vagy az álmaim megvalósítására költöm, és így az egyenlegünk 80 000 forint, és megnéztem, hogyha nem így pakba veszem a Tomorrowlandet, hanem csak magát a bérletet, akkor az 240 valamennyi euró, ami olyan 75 000 forint körül van. Szóval srácok, megvan a Tomorrowland bérletre a pénz. Akkor a szállás, meg az utazás, meg ezeket még valahogy finanszíroznom kell, de maga a fő dolog megvan, a többi az igazából július végéig is ráér, január 26-tól lehet majd előrendelni a Tomorrowland bérleteket. Szóval srácok, egy kis helyzetjelentés, sziasztok, február 2-a van. Múlt héten volt az első elővételes kör Tomorrowlandnél. Mondom, jó, megveszem a jegyet, hát még sosem rendeltem ilyen nagy fesztiváljegyet. 5-kor indult a jegyvásárlás, 5 óra 4 perckor mentem rá az oldalra, és full elfogyott minden. Szóval 4 perc alatt több 100 000 jegy elfogyott múlt héten. Ma van a második elővételes kör, egyben az utolsó. Szóval ma azt fogjuk csinálni 2 cuccal, egy iPaddel, meg egy számítógéppel, illetve majd ezzel a telóval, mivel most videózok. 5-kor kereken rámegyünk az oldalra, és így csak jut nekünk egy jegy. 2000 years later. És a második elővételes körnél sem sikerült jegyet szerezni. Ugye még egy hét a szombaton, azt hiszem február 2-án, nem tudom, az előző felvételben, hogy mi is volt az a végé, hát lényegében annyi, hogy a mostani elővételes kör is elfogyott, ami igazából azt jelenti, hogy az összes jegy, ami van, elfogyott. Igen, azért nem volt egészen eddig videó, már gondolkodtam, hogy mi legyen. Mondom, összegyűjtöttem a pénzt, minden megvan, elterveztem, megálmodtam, megcsináltam, és így elfogyott az összes jegy. Őszintén nem gondoltam volna, hogy ez lesz a legnagyobb dolog, ami engem megállít, viszont mondom, én ezt nem fogom feladni, én ezt biztos nem fogom feladni. Ahogy a vlogban említettem, engem nem fog megállítani semmi. De szó szerint semmi, tényleg semmi. Semmi nem állíthat meg még is. Ezért írtam a Tomorrowland oldalára egy ilyen ekkora nagy kommentet. Igazából azt nem azért, hogy így bárki segítsen, meg ilyesmi, csak így rage-ből így kieresztettem magamból. És az a durva, hogy rohadt sokan rám írtak, így jegyekkel kapcsolatban, de mindenki ilyen 300-400 000 forintért akarta nekem eladni a jegyeket. Aztán sikerült most találjak egy olyan csávót, aki 600 euróért, azaz 180 000 forintért elad nekem egy jegyet. Ami ugye 180 000 forint szállással egy jó, csak ilyen kis sátrazós szar, de hát sátrazunk. Igen, így is rohadtul túl van árazva, mint ahogy eredetileg lett volna, de ahogy mondtam, engem nem állított meg semmi, és még mindig jobb, mint 300-400 000. Most jelenleg azóta még ilyen DJ-zés, vagy melózgatásokból valahogy összecsortam annyit, hogy jelenleg 113 000-nél tartok, ami azt jelenti, hogy még egy 80 000-et kell összegyűjteni a bérletre meg a szállásra, de hát még ugye ott az út, meg ezek. Arról egyébként teljesen megfeledkeztem, hogy kezelési költség is volt, így a bérlet nem 180 000, hanem 230 000. Láthatjátok, eléggé gyengült a minőség, és nem is csak az, hogy gyengült a minőség, hanem egy ilyen hatalmas ugrás volt az előző videó, nem tudom mikor lehetett. Ugye aki követi nagyjából a csatornámat, azt tudhatja, hogy elhagytam a telefonomat. És ugye egy csomó felvétel azon volt még rajta. Szerencsére a nagy részét már átraktam a gépre, viszont egy csomó felvétel, amit felvettem ehhez a vloghoz, azon volt rajta. És megpróbálom elmondani, amit így az utóbbi pár felvételben, amit gyanítok én, hogy elvesztek, hogy én nekiálltam dolgozni. Most nagyon keményen, tényleg suli mellett ilyen napi 5-6 órákat. Szóval az szép reggel 8-kor elmegyek suliba, délután 3-ig, délután 3-tól este 8-ig meló, és így kb. Ez még minden egyes nap. És most nem sajnáltatom magamat, csak mondom, hogy tényleg, hogy el akartok érni valamit, akkor igen, rohadt keményen meg kell érte dolgozni. A másik, meg az egyik legfontosabb az egész vlogból, az az, hogy meglett a Tomorrowland bérlet. És nagyon sajnálom, hogy elveszett ez az első reakciós videó, viszont utána, miután felvettem a videót, az Edernek, meg így a Zsegonéknak felvettem egy hangfelvételt, amiben még nagyon így felvérkizélve, szóval remélem ezt a hangfelvételt még valahogy vissza tudom játszani. Szóval azt most bevágom ide, ez is ilyen kb. 5 percre rá, miután megvettem a bérletet.
készült ez a hangüzet. Vágod, én 2013 óta, 6 éve a legnagyobb álmom 6 éve az, hogy kijussak oda, és egyszerűen annyira lehetetlennek tűnt, most is elfogytak a jegyek, alig van pénz, és amikor megláttam, hogy Tomorrowland jegyek, és hogy mit tudom én, megrendelve, és ott a zöld pipa, nem fogom fel. Tomorrowland előtt új lett a hajam, és most megyek nagy bevásárlást tartani. Az első és legfontosabb az a rövid gatya, szóval most nézegetünk itt párat. Másnap reggel van, tegnap kicsit elfáradtam, ezért inkább ma jelentkezek be. Megtörtént a bevásárlás, nem mindent a H&M-ből vettem, csak ebbe az acskóba tettem mindent. Vettem ilyen alapvető dolgokat, Martin Garrix-es dezodor, Martin Garrix-es tusfürdő, nem kell félreérteni, van itthon is tusfürdő, meg dezodorom. Viszont inkább gondoltam, hogy vettem egy külön dolgot. Ha már Tomorrowlandre megyünk, akkor azért legyen mindenből bőségesen. Még egy parfümöt is vettem. Vettem 2 darab póló. Az egyik ilyen, a másik ilyen, illetve vettem még egy fehér rövidnadrágot, és egy új pár cipőt. Viszont ma még megveszek 1-2 cuccot, de a legfontosabb minden közül, srácok, lányok, ez az, amire több mint 6 éve vágyom. Itt van a kezemben, kézzel foghatóan a Tomorrowland karszalagon, ezzel tudok bejutni a fesztiválra. És itt van, megvan a jegy, igazi, beaktiváltam mindent. Srácok, holnap indulunk Tomorrowlandre. Az íz önmagáért beszél. Maggi paradicsomleves betűtésztával. És az új ízes sajtkrémlevest kóstolta már? Ízzel, szívvel, Maggival. Küld be 3 Nestlé termék vonalkódját és szerezd meg a Dolce Gusto kávéfőzőt, az álomkonyhát, vagy akár a 3 milliót is. Vedd ki a részed, nyerd meg az egészet. Részletek a vedkiarészed.hu-n. Érdekes női témák és sztárhírek a nagyvilágból, hogy mindig képben legyünk. Mennyei vacsorák, melyek összehozzák a családot. Harmónia és egészség, hogy a legtöbbet hozzuk ki magunkból. És mi a titok? Keresd a nőt! Keresse a Blik nőket! Most ajándék plusz 8 oldal egészségmelléklettel. Csak 105 forint. Blik nők, a mi titkunk. Megjelenik minden szerdán. Sokszor a fájdalom miatt a fejünk lüktet. Szorít. Hasogat. Ilyenkor az Algoflex Forte segít gyorsan és hatékonyan elmulasztani a fejfájást, hogy az élet zökkenőmentesen menjen tovább. Mindig számíthat rá. Algoflex Forte. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Az érintés az első nyelv, amelyet megértesz. Ezért bőrödnek védelemre van szüksége. Új Pampers Premium Care, egy ultra pelenka Dry Max maggal. A Pampers eddigi legszárazabb pelenkája, amely ráadásul 20%-kal vékonyabb is, mint az előző Pampers. Így semmi sem kerülhet az igazi érintések útjába. Új Pampers Premium Care, a Pampers eddigi legjobb pelenkája. Segítségre van szükségünk. Munka közben nem lehetek beteg, ezért választottam a Neocitránt. 4 hatékony összetevőjének köszönhetően a Neocitrán enyhíti a nátha és a megfázás kellemetlen tüneteit. Neocitrán. Végre egy nekem való, igazán hatékony megoldás. Neocitrán, a magyar piac első számú megfázás elleni készítménye. Válassza a nagyobb, gazdaságosabb kiszerelést, és most akár 23%-ot is megtakaríthat. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Felejthetetlen évek. 20 év, 20 emlékalbum. 1990-től 2009-ig. A legnagyobb slágerek, a legendás évek szívszorító történetei. 300 sláger, 1000 oldal. 20 kötetes emléklexikon. Az első rész február 18-ától 690 forintos bevezető áron.
Bilobil, keringés mesterfokon. Teva, a minőségi gyógyszer. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Kezdje a bevásárlást a Lidlben! E hét csütörtöktől az 1 kg-os őrölt kávé csak 949 forint, a 100 g-os szeletelt száraz kolbász csak 249 forint. Az érték mikor válik teljessé? A gondoskodó, hozzáértő kezekbe kerül. Teremtsünk együtt értéket az MKB Trezor tartós számlákon, hogy ön később azt teljes egészében élvezhesse. Mert így a megtakarításai által elért hozam, illetve kamat adója önnél maradhat. Feltételek és további részletek az mkb.hu-n és a 24 órán át hívható MKB telebankár vonalon. MKB Bank. Személyesen önnek. RTL Klub. A való világ újraindult. Mint eddig mindig, most is csak egy maradhat a végén. Egy, aki mindent tud. Hanem szépen is énekel. Igaz, szólamait mostanában minden bizonnyal csak ikergyermekei hallhatják. A gyerekeim nagyon szeretik a zenét, a ritmust, az élő hangot, az éneket, és nem fosztom meg őket ettől az óriási élménytől. További részletek a mai Reflektorban. 24 órán belül a második. Mindegyik áldozatot megfojtották, és azonos nyaki sebeken át véreztették ki. Még sosem láttam ilyesmit. Mintha... Kiitták a vérüket. Ki ez a pasas? Nem stimmel valami, a profilunk sosem volt ilyen hibás. Maga is vámpír? Kalen volt a jelszó. Az mi? A vámpír család az alkonyatból. Hát az meg mi? Gyilkos elmék. Pénteken 22 óra 25 perckor. A csomag. Csak el kell hoznia. Egyszerű. A futár. És egy halombérgyilkos. Akik a küldeményre... Hol van a csomag? Csak nyugisan. Vagy a skalpjára vadásznak. Gondolom nem illik megkérdeznem, ki küldte. Nem nagyon. A főszerepben Steven Seagal. Az idegen. Szombaton 22 óra 10 perckor. RTL Klub. Itt vagyok a reptéren, most jöttem át security check-en, most kezdődik így realizálódni bennem, hogy ez igazi, ez most meg fog történni. Egyébként nagyon parázok, még sose repültem egyedül, és sose, szóval nagyon remélem, hogy nem cseszek el semmit, és jó gépre szállok. Addig is jó étvágyat! Srácok, megérkeztem Belgiumba, Brüsszelbe. Bőröndöket meg kéne keresnem, nem tudom, hogy hol vannak. Illetve el kéne jutni a fesztiválra, minden 30 kilométerre van, és fogalmam sincs, hogy fogok. Itt egy Lambo, vagy mi ez? Toyota, majdnem Lambo. Történt egy olyan probléma, hogy nem tudom, hogy néz ki a bőröndöm most így fejből, de remélem megtalálom. Majdnem fél órát vártam a bőröndömre, még mindig nem kaptam meg. A hangulat az viszont nagyon jó. Megyek egy kört, mert valószínűleg késnek a bőröndök. Két belga srác elmagyarázza, hogy kell odaérni Tomorrowlandre, és eljutni. Somal itt nyomják az ilyen énfajta zenémet, de a itt is nyomják GBR-ről. Ki lehet bírni a várakozást. Bírom, hogy az egész reptér tele van ilyen Tomorrowlandes feliratokkal. Már Gerix is megy itt a háttérben. Közben egyébként meglett a bőrönd, srácok, ezeken már most iszonyatosan nagyon durván tetszik. Egyszerűen a hangulat, hogy mindenkit az én zenémet, vagy hát az én fajta zenémet hallgatja. Meg annyira látszik, hogy a világ nagyon sok pontjáról vannak itt emberek, Amerikából, miket láttam még, Svédország, Belga, hát ugye itteniek, Ázsia, nagyon sokan vannak. Közben, ha jól látom, itt a vonat. És én felszálltam egy buszra, ez meg egyenesen visz Bumba, ahol van.
Srácok, ide értem Bumba. Nagyon nem akarom elhinni. Itt mutatja, hogy itt van valahol a főbejárat, vágjátok, ott van már a fesztivál, de csak holnaptól lehet bemenni. Dreamville viszont arra van, az pedig a camping része, ahova én most beköltözök. Srácok, majdnem 40 percet kellett sétálni ezzel a szarra. Olyan beledöglöttem, de ott a bejárat, még nem a fesztivál bejárat, de a camping bejárat. Már most nagyon megvan a feeling. Már tökre örültem, hogy kezdek ideérni, erre már itt is 10 perces sétál. Hát ha még tudtam volna, milyen hosszú séta vár rám még ezen kívül. Megtaláltam, jó sörrel, kicsit tűrhetőbb lesz. És egy fél óra eltelt, mindjárt benn vagyunk. Srácok, benn vagyok. 2013 óta erre a pillanatra várok. Benn vagyok. Ez nagyon feeling, egy erdőn keresztül kell bemenni a kempingbe. Gyanítom, hogy ott lesz a kemping is. Ez nagyon jó. És leültem egy ilyenbe, kipihenni kicsit, ami nagyon-nagyon durván feelinges ez az egész. Hey, mindjárt csinálok egy ilyen körbemutató videót. Csak először felépítem a sátrat. Srácok, több mint 2,5 órát idegeskedtem, de így is ennél jobban nem ment. De jó lesz, már lesz a nap. Tessék, itt van, itt fogok lakni 5 napig, 4 éjszakát. Viccen kívül vért izzadtam, mire felállítottam egyszerűen. Életemben nem voltam még sátrazni. YouTube-on egy normális videót se találtam, magamnak kellett rájöjjek, és tényleg 40 milliárd variációt felpróbáltam. Így se a legextrább, sőt, iszonyatosan félek, hogy összedől, vagy elfúj a szél, vagy valami, már alig lettek jól beleverve az izék. De jó lesz, mert Tomorrowlanden vagyunk. Kaptam egy csajtól ilyen nagyon menő kis Tomorrowlandes, mik ezek, kukászsákok, azt mondom, majd ebbe szemetelje. Kb. fél 12-re értem be, mire szereztem helyet, megtaláltam a kempinget, megtaláltam azt a kempingrészt, ahol én lehetek, és felállítottam ezt a szart, és van délután 3. Most 3,5 óráig Tomorrowlanden még semmit sem csináltam. Itt az ideje. Ugye ma csak a kemping részbe jöttek be, itt van konditerem, ki lesz egy óra, amire hazamegyek. Van egy kicsi színpad, ami csak a kempingben van, szóval csak a kempingeseknek van. Szóval ez egy ilyen városként van kialakítva a kempingrész, itt lehet pelót tölteni. Itt van ilyen rádió, stage-szerűség. Van itt minden, de tényleg minden, amit el tudtok képzelni. Fodrászat az ott van mögöttem, ékszerbolt van, pékség, vagy akár csak ilyen chilles helyek, ahol le lehet így ülni. Tényleg minden van, amit el tudok, mintha egy város lenne, és ez csak a kemping. Fesztivál még meg sincs nyitva. Ott is van még minden. A legfontosabb, ami mindig legyen nálatok fesztiválon, az a víz. És leültem ide kicsit chillelni, és igazából csak este kezdődik a buli, ez tényleg csak az ilyen beköltözős nap. Vagy hát a buli az holnap kezdődik, szóval holnap ilyenek lesz, hogy Martin, vágod a kedvenc fellépőm a Martin Garrix itt lesz holnap. Don Diablo, Steve Aoki, Brooks, Tiesto, Chain, nagyon sokan leszek, és ez csak holnap. Aztán minden nagyon durva. Ez csak az ilyen beköltözős nap, de már ez is nagyon feeling. Srácok, bejöttem ide, gondoltam, alszok egyet, egy fél órát tudtam is aludni, de egyszerűen nem tudok. Egyszerűen onnan hallom az egyik kedvenc számot, onnan a másikat, szóval egy Reload, egy Garrix, és minden helyről olyan zenék mennek, amik egyszerűen annyira eltalálják az ízlésem, de annyira, szóval még az elektronikus zenén belül is pont az ilyen legkedvencébb, és visszajöttem itt a szokásos padomhoz, kicsikét eszek. Most gondoltam, kinézek egy kicsit így a fesztiválon kívül, át van valami bolt, tehát ugye megint ez a jó kis 8 milliárd óra séta, mint mindenhol ezen a fesztiválon. Nem baj, jó nagy a fesztivál legalább. Ha ez ekkora, akkor mekkora lehet maga a fesztivál. Fú, nagyon várom már holnapot. Na, vettem magamnak egy kis ilyet, ez sokkal olcsóbb, mint bent a fesztiválon. 1000 évig kerestem egy padot, sehol nem találtam, ezért csak ide kiültem így a út szélére. Pár óra múlva meg elkezdődött a buli, 2 meglepetés sztár vendéggel, az első Lost Frequencies. Lost Frequencies a meglepetés színén!
második pedig Afrojack. Na jó reggelt, srácok! Aztán valahogy nagy nehezen megtaláltam a sátramat, az egyébként elég nehéz volt. Aztán igazából ennyi. Jó van, leszorom, felkelek, mert hát ki kell használni a napot, mert Tomorrowland, nem vagyunk annyit maga a Tomorrowland délbe, azt hiszem. Sokszor olyan durva belegondolni, hogy minden egyes ilyen kis izében van egy ember. Szó szerint kapunk ilyet, hogy újság, amiben így le van írva, hogy mi történt előző nap, hogy mi fog ma. Hát nagyon jó, mindjárt elolvasom bent. Éppen a Chainsmokers-ők próbálnak a nagy színpadon, bár szerintem videóban semmit se hallani belőle. Bevásároltam itt az Aldiba. Aztán most itt ülök. Szogatnak ingyen pezsgőt a bejáratnál. És eljött az ideje belépni magára a fesztiválra. Srácok, beértem a fesztiválra, már most ráz a hideg, de mindjárt megyek és megnézem a nagy színpadot. Itt is ugye kicsi bódék mindenhol, ilyen sajátosan kialakítva. Most érek oda a nagy színpadhoz, fel akarom menni a reakciómat, amikor először meglátom. Ha az, amire gondolok, azt a ez hatalmas. Bennem most valósultak, hogy itt vagyok. Ezen a színpadon lesz Garrix. Gyerekek, én ennél feelingesebb helyet nagyon ritkán láttam. Kicsit leültem ide, sörözgetni egyet. Még mindig nem hiszem el, hogy itt vagyok. Még egy sör, sose baj. Menjünk akkor vissza a nagy színpadhoz. Már lassan pedig be fogok kempelni a kis színpadnál, mert ott lesz ma az összes olyan fellépő, ami tetszik, egy-két kivétellel. Többek között Garrix is. What's up tomorrow, yeah? This is the video, this is blind, this is all you guys hear. Még a biztonsági őr kivette a telefont a kezemből és elkezdett videózni. Oliver Heldensem, új haverommal. Itt
szépen Don Diablon. Jó, he has cancer, he's not feeling too well right now. If you guys want to say hi to him right now on the live stream, put your hands up in the sky and show what a family we have out here at Tomorrowland. This one's for you, Sonny. And we will fade into darkness. Most kezdve még Liraxa. Perc, és kezdődik. Remélem az, amire gondol. Immunrendszerünk olyan, akár a természet. Véd, ellenáll. Hatékony működését a Béres csepp segíti, hogy képes legyen felvenni a harcot a betegségekkel. Béres csepp, az immunrendszer természetes támogatója. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Vajon párbajoztak az apácák Mátyás király idejében? A megfejtést megtalálja a történelem intim részleteit bemutató sorozat első kötetében, a Magánélet Mátyás király korában című kiadványban, amely most 690 forintért az öné lehet. Keresse az újságárusoknál. Ha valaki pár órája mondja, hogy most itt ülünk, tudni nem hiszem el. De mit tudnál megszervezni egy okostelefonon? Bármit. Akkor van 20 percet megszervezni egy 2 szemes londoni utazást, mai indulása, ha sikerül, mi álljuk a költségeket. Na ne. De itt az okostelefon, Médiamánia XS díjcsomaggal, 2990 forint havidíjjal, ne teszhetsz, telefonálhatsz, SMS-ezhetsz. Oké, repjegy, szállás a neten, hívom Evelyn, csomagoljon, jöjjön. Küldj neki SMS-t. Még 4 perc. Vizsgát kell halasztanom. Vajon meg lesz? Indulás Hozz ki többet az okostelefonodból Médiamánia XS díjcsomaggal. Az androidos Sony Ericsson X8 már havi 1990 forintos részletre a tiéd lehet. T-Mobile. Együtt, veled.
Kezdje a bevásárlást a Lidl-ben. E hét csütörtöktől a 700 g-os trapista sajt csak 849 forint, a 4,8% alkoholtartalmú dobozos sör csak 115 forint. A Max Factor a szempéllaspirálok új dimenzióját tárja fel. Egy habkönnyű varázslat a háromszor dúsabb, mégis légies pillákért. Könnyed évek, lenyűgözően dús pillák. Új Experience dúsító szempillaspirál a Max Factortól. Ne várd meg, hogy ellened forduljon a mobilod. Cseréld le egy szuperkedves Nokia 2220-ra új D-Juice kártyás csomagban most 8990 forintért, vagy válogass több mint 50 garantáltan kedves telefonon közül. D-Juice. Minden kész. Szép ruha és smink. Minden kész. Eljött a mi napunk, de nem az enyém. Minden nap a te napod, ha az Olvist használod. Ősd rá így és már is nézd, belül menő hálóvéd. Felszívód a szuper, nem maradt egy csepp volt sem. Ez a szabadság, magabiztosság, végre szép. Minden klassz, minden nap csilloghatsz, mert megvéd az Always. Az érték mikor válik teljessé? A gondoskodó hozzáértő kezekbe kerül. Teremtsünk együtt értéket az MKB Trezor tartós számlákon, hogy ön később azt teljes egészében élvezhesse, mert így a megtakarításai által elért hozam, illetve kamat adója önnél maradhat. Feltételek és további részletek az mkb.hu-n és a 24 órán át hívható MKB telebankár vonalon. MKB Bank. Személyesen önnek. Az élet nem csak a Volvo-ról szól. Ezért van Volvo. RTL Klub. Életmentő percek. Vészhelyzetek kezelése. Az elsősegélynyújtás egyik alapfeladata meggyőződni arról, hogy a beteg, a sérült fő életfunkciói észlelhetők-e. Ez gyakran egyértelmű, hiszen a beteg kommunikál, cselekszik. Ha azonban a beteg eszméletlen és 15 másodpercen keresztül nem észlelhető légzés, azonnal kezdje meg az újraélesztést. 30 mellkas kompresszió után végezzen 2 befúvást, és ezt ismételje a mentők megérkezéséig, illetve az életműködések visszatértéig. Az újraélesztés technikáját rövid tanfolyamon bárki elsajátíthatja, a témáról honlapunkon is tájékozódhat. A gyors és szakszerű elsősegélynyújtás legalább annyira fontos, mint az, hogy például minden mentőautónkon legyen defibrillátor. Köszönjük a figyelmet, segítsen, hogy segíthessünk. További információk a www.rtlklub.hu/életmentőpercek weboldalon. Segíts okosan! A műsorszám támogatója az Unilever Magyarország Kft. Színész, tévés, politikus, főrendőr, nekik valahogy elengedték a bírságot. 40 km-es táblánál 72 km-es sebességgel haladtak. Gyorshajtás, buszsáv, sose volt gond, ha fentről jött a parancs. Sok éves gyakorlat és parancsolás útján történik. Nem akarnak több kínos kérdést. Képviselő urak. Nem akarnak váratlan kérdést, és nem akarnak magyarázkodni. Új rendszer a parlamentben, távol tartják maguktól a képviselők az újságírókat, ha azok zavarják őket. Házon kívül ma az esti sóder után. 50 autó, több 100 lóerő. És egyetlen cél, ellopni mind. Igen, itt van a listánk. Profi tolvajok, akik az átlagosnál magasabb fordulatszámon pörögnek. Malára tud vezetni a srác. Mit mondtál? Hát biztos csak a kocsim múlik.
Nicolas Cage, Angelina Jolie. Tolvajtempó, vasárnap 20 órakor. Jól érzi magát? Egész biztos, mert most jött át egy falu. Vonszékeny ravatalozáson vesznek részt. Vágj együttérzőképet. Túlságosan sokáig bámulod, még azt hiszi, oda voltál érte. Ezt az embert meggyilkolták. Meg kell vizsgálnunk a laborban. Most akarod elvinni a holttestet? Igen. Létszvesítsd meg. Miért? Mert remélem, hogy ez nagy kiüt. Te levetkőztetted az elhunytat? Szomorú nap ez. Te jó ég. Henki most elhagy minket, de hogy hová jut majd innen? Ki tudja? Dr. Csont, hétfőn 21 óra 25 perckor. Rablók megléptek a csecsebecsékkel. De a gyilkosságot nem úszhatják meg. Nem mind arany, ami fény. Hamisak. Sok gazdag ember szeretné börtönben látni. És nem minden bankjegy valódi. A $100, amivel kifizetted, hamisítvány volt. Micsoda? De ahol ezek készülnek, ott furcsa játékok húznak. Ez egy halállista. Emberi életekben játszanak. Abszolút legális hadnagy. Halált otóztál? Egyszer. CSI Miami helyszínelők. Hétfőn 22 óra 20 perckor az RTL Klubon. Nem bírok ugrani maga nélkül. Pedig én nem ugrom magával. És ha nem? Hűség. Van olyan? Vertétek meg a lányt? Mert most te kell lesz neki. Átmenetileg. Féltékenység. Olyan biztosan van. Mert ha tehetnél, legszívesebben kirúgna innen. Igaz? Meg árulás, szerelem, csalás és üzlet. Én nem akarok társulni senkivel. Kaszinó. Kedden 21 óra 25 perckor az RTL Klubon. So make some noise yourselves to Wow, thank you so much, Tomorrowland. I fucking love you guys. See you next time! Ezután ismételten odaálltunk a backstage-hez, hát a sikerrel járunk és tudunk vele újra találkozni, aztán meglátott és ismételten szó nélkül odajött hozzánk. És így sikerült megcsináljam vele a harmadik képemet is. Most keltem, ma nagyon álmos vagyok, de fel fogok pörögni, hiszen Tomorrowlandben vagyunk. Tegnap leültünk egy asztalhoz,
és tök hirtelen a hajnali egyből reggel 6 lett, nagyon jól eldumáltuk. Nekem ez volt az 5. Gerix koncertem, és kétségen kívül ez volt a legjobb. Ma pedig fú, rengeteg fellépő lesz, így vele sem merek gondolni, hogy hogyan megyek el, mert aldoklok. De megoldjuk. Sose elég korai elkezdeni. Most meg be a fesztiválra kicsit azért lássuk is, mert tegnap egyből színpad így úgy. Bejöttem valami random színpadhoz, és rohadt menőn néz ki. Most fogok felülni arra a nagy izére. Srácok, nem tudom mi van velem. Egyszerűen már egész nap olyan fáradt vagyok, hogy nem azt mondom, hogy nem élvezem, de nehezen élvezhetőbb, mint tegnap. A legkisebb színpad az összes közül. Most bejöttem ide pihenni a sátorról pár órát, nagyon fúj a szél. Most már kicsit felélettem. Ilyen üresnek se láttam még az utóbbi 2-3 napban a kempinget. Hát ja, látszik, már mindjárt este 8 óra van, mert még csak most megyek. De végre így kipihentem magam, aztán most már élvezhetem a bulit. Elég van minden most ilyen biciklisekkel, de ilyen kisgyerekek is vannak, és itt nem vágom, hogy itt mi történik. Srácok, ez a W&W, ez eszméletlenül jó, de tényleg nagyon brutális volt. A legjobb pillanatokat nem vettem fel, mert azokat úgy éltem. Csomót fogóztam, meg minden szar. Most éppen Ármin játszik, azon kicsit kijöttem egy sörre. Valahol ott játszik éppen. Ármin van búram. Nyilván túl messze nem megyek a nagy színpadtól, mert azért érdekel, de a közönségbe most nem akarok bemenni, mert kell az energia Dimitri Vegasen Like Mike-ra, illetve DJ Snake-re. Sokszor csak így nézem a nagy színpadot, és annyira felfoghatatlan, mert mindig, hogy itt vagyok, basszus. Toljad, Ármin! Tomorrowland, are you ready? I said Tomorrowland, are you ready? Most kezdődnek Dimitri. Please, put your hands together for Dimitri Vegas and Like Mike. Right now, it's time to make a motherfucking mosh pit. 5, 4, 3, 2, 1, go! Everybody fucking jump! Érzés, amikor még el se kezdődött, de már nyitják a bogókört. Na ez Tomorrowland.
Életem egyik legbrutálisabb koncertje, basszus! Életemben nem láttam még ilyet, hogy a DJ összes dropjánál ekkora fogó. Aki azt mondta, hogy nem fog, nézzétek meg, itt vagyok. Ezt imádom, hogy ők itt csinálnak bulit maguktól, attól függetlenül bezárt. Szép jó reggel, srácok, itt vagyok Dreamville-ben. De most ilyen tök fic vagyok, mert minden szám. Szóval nagyon adja nekem most a mai hangulat, nagyon ma lesz Kashmir, meg Timmy Trumpet, nagyon várom. Tegnapiról nem tudtam élménybeszámolót tartani, mert mentünk afterozni, ugye? De azért, mert fáradt voltam. DJ Szék, srácok, én ilyet még nem tapasztaltam. Dimitrék is iszonyatosan jók voltak. Az a baj, hogy mindenkire azt mondom, hogy az egyik kedvencem volt, de tényleg eddig csak jó fellépők voltak. Szóval így eddig összegezve első nap, Tali Gerixel, Stampede Stage, minden 10/10. Ez a Dimitri Vegas Like, meg DJ Snake combo, szintén 10/10. Hát meglátjuk, hogy a mai nap milyen lett. Most pedig megyek boltba. Közben kijöttem itt kicsit így körülnézni, milyen is Belgium igazából. Szóval nagyon feelinges helyek vannak itt. Ide jöttem egy random kocsmából, végig Gerix zenék mennek. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy ki az, aki egészen eddig nézte a videót, szóval ha te még mindig itt vagy és nem kattintottál el, akkor írd le a komment szekcióba azt, hogy álmok léteznek. És hogyha leírtad ezt a komment szekcióba, akkor tudni fogom, hogy te átérzed a videó lényegét és végignézed. És ezt nem mondjátok el senkinek, mert akarom tudni, hogy kik azok, akik valójában végignézik. Szóval ha eddig láttad, írd le a komment szekcióba, és köszönöm szépen, hogy ennyire tetszik neked ez a videó, hogy egészen idáig is még mindig nézed. Na de nézzük is meg, milyen volt Robin Schulz. Most megyünk Kashmirra. Végre.
When I say DJ, you say Carnage, DJ. Carnage, DJ. Carnage. When I say Timmy, you say trumpet, Timmy. Trumpet. Timmy. Trumpet. When I say Cash, you say Mirror. Cash. Mirror. Cash. Mirror. Happy motherfucking birthday, brother. I love you so much. It's not my fucking birthday today! I'm just a motherfucker. Majd végül Trumpetot is sikerült elkapni a nagy színpad backstage-énél. Majd sajnos, ahogy minden fesztiválon, itt is elérkezett a nagy finálé, amit a hatalmas DJ Trio 3R Legend szolgáltatott nekünk az utóbbi 15 év legmeghatározóbb elektronikus zenéivel. És itt érkezett el az egész fesztiválnak a lezárása, ami iszonyatosan meghatott. 15 years of music lie behind us, and a century of stories before us. Make sure the story you write for yourself is unique, and make every second of your life legendary. The Book of Wisdom will now close, but inevitably it will open up again in the future. Until then, people of tomorrow, thank you for writing your story. Live today, love tomorrow, unite forever. Jó reggelt, srácok, hát ma már nem olyan boldogan indul a reggel. Tegnap végig bőgtem a koncertet, iszonyú szép volt, de tényleg az ilyen legikonikusabb EDM zenék mentek. Ez a koncert volt az, ahol így igazán felfogtam, hogy Tomorrowlandben vagyok, mert ez a zárás egyszerűen olyan tökéletes volt, és amikor így bezáródott a könyvén, akkor fogtam fel, hogy én így itt voltam, és hogy vége. Este könnyezve feküdtem le, ma könnyezve keltem fel. Egyszerűen még mindig annyira felfoghatatlan, hogy itt voltam, és nem szeretek panaszkodni, de olyan rossz, hogy így 6 éve erre vártam, és úgymond vége.
Egyszerűen minden fesztiválon elfáradok, de itt valamiért egyszerűen annyira otthon éreztem magam. Egy hetet, egy hónapot el tudnék én itt tölteni. Még itt az utolsó pár órám a kempingbe, egy jó sörrel. Ne értsetek félre, nyilván életem legjobb élménye volt, csak most olyan szar, hogy vége. De majd, amikor már felfogta, hogy mi a franc is történt most. De egyszerűen tényleg olyan gyorsan történt minden, hogy szinte tényleg utcsó nap, utcsó koncertem volt, az az igazi pillanat, hogy basszus, én tényleg itt vagyok, és már is vége is. Most már csak ezt kell itt valahogy leszedjem, aztán jön. 2000 years later. Srácok, valahogy befértem a bőrömbe. Igen, jó, nehéz, nem tudom, hogy csináltam. Olyan szar, nincs már sátor, nincsenek szomszédok. Találtam szerencsére egy buszt, ami levisz Brüsszelbe. Ide értem a reptérre, még van 6 órám a gép. Halálom vagyok. Látszok, a repülőtéren szó szerint van after. Ilyen is csak Tomorrowland nem van. Egy kikúrt reptéren, vágjátok? Egy reptéren. Ilyen egy belga reptér. Megérkeztem Bécsbe. Ahogy itt a hangulatomon is láthatjátok, többet nem nagyon volt kedvem videózni, viszont most összegezzük is, hogy mi történt. 2013-ban elhatároztam, hogy megyek. 2018. szeptemberében elkezdtem tenni az ügy érdekéért, és elkezdtem dolgozni. Kétszer nem sikerült jegyet szerezni, ez sem állított meg. Majd egy hosszú utazás után, 1000 évnyi keresés és sétálás után eljutottam a fesztiválra, és végig buliztam mindhárom napot a kedvenc helyemen a világon. Találkoztam a példaképemmel ismételtem, szereztem új barátokat, jobban éreztem magam, mint valaha. Még egyszer szeretném nektek elmondani, hogy semmi sem lehetetlen, mindenért csak tenni kell, és egyetlen egy szóval szeretném zárni ezt a videót. Megcsináltam. Következik a Gyilkos elmék című sorozat.